Arany János, kertben. Kertészkedem mélán, nyugodtan, gyümölcsfáim közt bíbelek. Hozzám a tiszta kék magasból egyes daruszó tévelyeg. Felém a kert gyepőin által egy gerlice búgása hat. Magános gerle a szomszédban. S ifjú nő szemfödél alatt. Kevés ember jön látogatni. Az is csak elmegy hidegen. Látszik, hogy a halott szegény volt. Szegény, s amellett idegen. Rokonait, ha van rokonja, elnyelte széles a világ. Nem nyit be hozzá enyhe részvét. Legfőjebb a kíváncsiság. Műhely körül a bánatos fér sóhajtva jár, nyög nagyokat. Ide fehérlenek deszkái, éppen azok közt válogat. Amasztalán bölcső leendett, menyegzős ágy, eme darab. Belőlük elhunyt hitvesének most, íme koporsót farag. Siránkozik a kisdedárva, amott sír öntudatlanul. Ha nő, szegény az életkönyvből nehéz első betűt tanul. Ölébe rázza egy cselédjány, duzzogva fels alá megyen. Sírj, no, igazán sírj! Kiált rá, s megveri, hogy oka legyen. Kertészkedem mélán, nyugodtan, a fák sebeit kötözöm. Halotti ének csap fülembe, ennékem ahhoz mi közöm? Nem volt rokon, jó ismerős sem, kit érdekel a más sebe? Elég egy szívnek a magáé, elég, csak azt köthesse be. Közönös a világ. Az élet egy összezsúfolt táncterem. Sűrök forog, jő megy a népség be és ki, szűnes szüntelen, és a jövőket, távozókat kigyőzném mind köszönteni. Nagy részvétel, ha némelyikünk az ismerőst megismeri. Közönös a világ. Az ember önző, falékony húsdarab. Miképp a hernyó, telhetetlen. Mindig előre mász, s harap. S ha elsöpört egy ivadékot, am a vén kertész, a halál. Máskél megint. Ha nem rosszabb, de nem is jobb a tavainál.